Üdvözlöm, én Inessa Nesteruk vagyok, a Méhi termékfejlesztési menedzsere. Feladatom innovatív kozmetikai formulák létrehozása, amelyek megfelelnek a magas európai minőségi szabványoknak és segítenek a látványos eredmények elérésében. A hajad tompának, durvának tűnik, és még egy enyhe érintéstől is gubancolódik? A szárazság és a porozitás megfosztja a természetes fényétől, és kimerült megjelenést kölcsönöz neki. Pedig régóta álmodsz hosszú, fényes és engedelmes hajról. Miért történik ez? Sok szokásos szer elsősorban a felszínen működik, nem segít kitölteni a sérült területeket a kutikulán és megtartani a nedvességet belül. A festés, a forró formázás és a stílusolás fokozza a problémát. Elegendő lipidréteg védelem nélkül a haj elveszíti rugalmasságát és törékenyebbé válik. Ahhoz, hogy megszakítsuk ezt a zárt kört, a hajnak nem átmeneti elfedésre, hanem komplex ápolásra van szüksége, amely segít kitölteni a sérült területeket a porózus szerkezetben és fenntartani a védő lipidgátat. Éppen ezért hoztuk létre a Cannabis Intense több lépcsős rendszert. A formula a biokomponensek pontos szinergiájának köszönhetően működik. A fő hatóanyag a 100%-osan természetes kenderolaj, amely az omega-3, 6 és 9 zsírsavak forrása, és segít visszaállítani a haj természetes rugalmasságát és elasztikusságát. Ezzel együtt hidrolizált búzaproteinek, keratin és 11 aminosav működik. Ezek segítenek kitölteni a sérült kutikula területeit és fenntartani a haj sűrűségét. A formula második része segít megszilárdítani az eredményt. Az erősített biolipid komplex foszfolipidekkel könnyű védőréteget képez, amely segít csökkenteni a nedvességveszteséget. Az mandula és moringaolaj, valamint a homoktövis kivonat simává teszi a haj felületét, lágy érzetet és kifejező fényes csillogást kölcsönözve neki. A sorozat teljes potenciálja éppen a rendszerszerű használat révén bontakozik ki. A szulfátmentes sampon gyengéden tisztítja és előkészíti a hajat a következő lépésekhez. A maszk vagy balzsam segít helyreállítani a simaságot és a sűrűséget. A kimoshatatlan spray hővédelmet és antisztatikus hatást biztosít, míg a keratinolaj segít simítani a töredezett hajvégeket és megőrzi a kifejező fényt. A teljes rendszer komplex hatásának köszönhetően a haj nem csak ideiglenes simaságot nyer, hanem sűrűbb, rugalmasabb és sejmesebb megjelenést is az egész hosszában. Könnyebben fésülhető és tovább megőrzi a kifejező fényt. Ajándékozzon hajának szalonszintű ápolást és a természetes olajok erejét minden nap. Válassza a Méhi megújított Cannabis Intense sorozatát.